Motoroddal? A motrommal, ezért nem cseréltem még le. Na hát üdvözlünk itt mindenkit, ilyen Imola. Úgyhogy folytatódik ez a fantasztikus F1 season. Megnézzük, milyen üzeneteket kaptunk. Itt van nem szokás szerint Krisztián, aki ugye vezeti a másik autót. Most is. Nézzük. Egyelőre igazi rookie season-en van. Viszont mert... itt a qualifying meg a rész is, bocsánat, hogy bele pofázok, de esős. Imola esős volt, hogy eső miatt maradt el eleve a valóságban, és itt azért tartja a verseny az ide. Valószínűleg esős lesz. A qualifying az még megúszható. Nagyszerű. Csak hát akkor ez megint érted, milyen beállítással készüljön az ember. Szóval a tapasztalt kollégám Gebbe Fernando jelenleg a slágerlisták élén szárnyal a pontok alapján. Nem a varázsszőnyegen, de, igen. De egy asztommal. Én meg nekem ez a rookie year-em, tehát én rendes szezont most először ebbe az F1 23-ba csinálok. Hát én is úgymond. Bár mondjuk... Rendes szezont. Tehát én nekem elég sok F1 kimaradt. Itt szezonok terén pont... amúgy nekem is, igen. Tehát... Első pontokért hajtok jelenleg. Pontjokért. Jaj! Fuel management. Oh, jaj. Melyik? Anélkül, hogy elindultam volna bármi stratégiát. De most ki tudtam jönni emiatt előtted. Akkor hozok én valót. Addig mutatlak téged. Hogy mit művelsz. Füstöl? Csak mondom, igen. Okádja a füstöt. Nem végig, de azért... Vannak... Az elején azért nagyon... Ó, most is. Pöfög. Hát figyelj, elmetek 19 kör van benne összesen. Aha. Tehát annyit tudok még vele menni, hogy a 100%-át elérje a... De, tehát ez valószínűleg, ez ebbe a practice sessionbe meg kéne, hogy adja magát ez a motor. De most abban hagyta a pöfögést. Az elején a első szektor, az a tisztelet első szektor volt Greta Thunbergnek. Most így bemelegedett az autó, most már nem csinálja. Na, most megint itt is, oké. Jó van, jó lesz ez. Teljesen megölik a motort. Piri, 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 pipi, piri, piri.
tudom, valami van vele. Mondom neki, fut valahol egy szerver, mint nem, ami így menedzseli a streamet. Mm-hmm. És lehet, hogy ott van három színet, hogy az hall, de... Nem, mert bemutattuk el. Bemutattam, csak nélkül, Tudod, mi lesz? Szerintem elindult a Fortnite FNC, és... Na, megy valami Fortnite. Igen. Szerintem az nem. Lesz. Az lesz a luda. Töltem, de hülye vagyok. Mit? Hát a kérdéseket, aki mi van pici? Ó, látok. De kijön a kis gepcse is. Hot Wheels gepcse. Jön babóka. Nare. Mi a helyzet? Megnéztem ilyen a pálya hardon. Lássuk csak. 92% a motor. Nézzünk egy racse stratégit. No. És választok egy ilyen programot. Kezdjük én is a Rácse Strategy-vel. Tutto a posto, state indietro, l'auto è pronta. Tutto a posto. Azt mondja, tutto a posto. Biztos vett egy új biliárdasztalt a mérnököm. És dicsérte, hogy milyen jó rajta a posto. Azt hittem, ezt a pályát nem vágom, de aztán rájöttem, hogy valami rémlik. Ja igen, itt mondtam, hogy itt Senna nyomdokaival lehet lépni. Ez egy igazi klasszikus, régi vágású. Bimbes dombos. Ú, de megúszik ezen.
nem emlékszem, bárki ráment a izére, a trikolorra, annak már annyi volt tavaly. Kezdtük a race strategy-t. Jaj. Meg vagyok. Az underbody azért itt kapja. Raktam kicsit a homokra. Hey ho ho hé! Te baromállak, Verstappen, te nyomorulj! Ez mi volt? Mi történt? Bazd meg, 250-nél elkezdett megpörnyíteni. Motorod az szépen füstöd, ez Leclerc van mögötted. Hát most már igen, a Verstappen már rég elment, de nem baj, a Leclerc is nekem jött. Te voltál, aki tisztán tudott csak megelőzni. Igen, láttam, hogy mi folyik. Szerintem az is benne van amúgy, hogy ilyenkor a motor teljesítménye sem már olyan, mint gyárilag. Biztos, hogy nem. Mondom, olyan füstpamacsokat nyomsz, hogy hihetetlen. Mert nem bírok egyszerűen minden gyorsanak, és nem bírok gyorsabb kört menni. Mondjuk nem ebbe a körbe, ez most kimondottan pocsék.
nekem meg az MGUH fogja előbb-utóbb beadni a kulcsot. Mond. Damage the floor. Ok, test completato. Ottimo. Ah, nagyon nagy, most már konkrétan már mint egy gőzös mozdony. Gőz mozdony. Megvan. Ennyi. Elrepültem. Azt hittem a motor. Nem. Nem, sajnos el. Rámentem a szűrre, ahol nem kellett volna. Azt mondja, hogy megy a Fortnite. És azzal mit kell csinálni? Jaj, kus legyen már. Jelenleg offline. Összetolta magát a Twitch most. Rendesen. Most megy. Loading screen-t lehet szerezni most. Igazán értem egyébként, hogy nálam miért nem lehet semmit se visszanézni. Hogy az miért befolyásolja itt a two player részt. Öt, hogy micsoda? Most van, nem figyeltem, nagyon máshol koncentrálok. Hát, hogy én miért nem tudok semmit se replayelni? Tehát én most, tehát miért nem tudom visszanézni a dolgokat? Ja, hát igen. Alapból az a replay rendszer elég tré. Akkor megyünk következő sessionre szerintem. Várj, mert megnézem, hogy milyen idő lesz, hogy kell-e szerezzek pontokat, tudod.
Mert hogyha szar idő lesz, akkor más sessionben nem tudok szerezni. Jól idő lesz, úgyhogy akkor mehetünk. Advance. Hát csak itt kell nézni, nézd, ezen a competitive.fortnite.com, és akkor 15 percig kell nézni a loading screenért. Mondom, competitive.fortnite.com, de küldöm Discordon, pillanatot kérek. Be kellett jelentkezni valahogy? Azt hiszem... Epic-kel, vagy Twitch, Epic-kel talán. Error, you fail to transition a new host. Mi? De what? Nem tudom. Mindjárt visszakonnektálok. Mindig jobb, mint a versenynél. This guy joined. Yes. Lehet, hogy a baszakodás miatt, hogy a másik izén linket küldtem. A másik monitoron. Nekem most meg nem akar a sessionbe bemenni. Már most loadingolok, még, na most. Itt vagyok, akkor go to next session. Már még nem is tudtam arra rányomni, hogy go to next session. Most már rányomtam. Most már ready vagyok. Neked nem? Hát... Ja, hát te már... workstationen vagy, ezt írja. Igen, de már volt a sessionben. Most jó. Idobott vissza, és utána újra be kellett. És hát 96% a motor. Aha. Na, és elméletileg már fittingelik a... Aha. Az elemet. Magától pending, ilyenkor? Pendingen van. Akkor bent pendingen. Lesz már szerintem, ha elindulsz. De közt ma, te raktad be amúgy? Én. Aha. Hát ez kibírja, ez az MGU még kibírja. 77%. 67 kör lifespan, az még bírja. Akkor nézzünk egy fuel managementet. Non spingere troppo per adesso, l'asfalto è ancora verde e deve gommarsi. Cerca di mantenere un passo gara prudente per i primi due giri. Sono nice forgalo. E spieghi, most engem engedett. Aha. Te melyik programra jöttél? Qualifying. Uh-huh. Jók a programok, igen. Csak sok a kukcsa. Menjél nyugodtan, mert én most más programon leszek, te vagy... Izé, Qualin. Most nincsen füstöm?
Nincs. A Rocket League-be használom inkább amúgy ezt a Hot Wheels Guy nevet, mert ugye full Hot Wheels az autóm, eleve egy Hot Wheels autó, Hot Wheels a kerék, Hot Wheels a górobbanás, Hot Wheels a festés. Az a legritkább DLC-je a Rocket League-nek, tehát ezt nem lehetett beszerezni már, mióta ingyenes, meg előtte is már egy év. Na. Azt írtam amúgy megint, hogy Out of the Session vagy, de gondolom nem igaz. Nem tudom minek ezek az ijeszgetések. Fuel management. És elengedem. Ezt elfúrtam. Megdobott a rázókő. Ilyen connection felkiáltó jelet dob. Ez néha szokta, főleg amikor jövök ki a pit roadról, akkor mindig kiírja, nem tudom miért. Fuel savingem nem tud már hova feljebb menni kifele. Good fuel saving, viszont too slow. Köszönöm az össze-vissza színes vonalakat, bazd meg. Az nehezítés amúgy. Egy baromság, bazd meg. Hol történt? Ja, látom. Célegyenes. Előtti kanyar. Így meg azt sem tudtam meg, hogy mire lett volna elég az idő, mert lila szektorokban voltam végig. Faszomat. Ah! Jó idő lesz a következőn is.
Na Terminátor, megnézem az eredményt. Lubazd meg. Azon egy zsepi tárcsa. Itt egy pók. Itt a mikrofon. Állványa, de most nem látom. Hát csak megyben a rénys, és itt éven, és bemegyek a boxba. Itt nem megy. Nyolc kerékkel hagyta, de nem négyel. Hát direkt nem mentem rá, már ez már nem mért köröm. És nem gyors kör, csak mondom, nem megyek vége izén. Ne kapjon az alját. A rázón. Spider-Man, Spider-Man. Na hová eltűntél? Itt van. Dick. Meg lett. Ja nem, Fuel Manager optimál nem lett meg. Mindegy, megpróbálom majd a következőn. Akkor retire-elünk, hogy... Kupcsön. Hát, sorry. Ha nem baj, hát most... Pedig... Hát ez van. Nagyon nyomtam neki. Túl sok volt. Túl sok kanyarra. Még 1.21-es idő lett volna, az szinte biztos. Mm-hmm. És Russell nyomott egy 1.29-es. De nem baj, ugyanezt fogom megpróbálni a következőbe is. Aztán Max megint eltudom. Valaki ott pöfögve ment kifele. Amúgy ott a animációban, nem tudom az mennyire volt a real. Rakták. Fitted. Ja, kicserélték. Na nézzük a harmadik prakteszt. Mi fog történni? Yeah. Okay, track's green right now, so take a few laps to get the tires up to 10. Lenyomjuk a qualit. La pista deve aggiornarsi. Aztán próbálkozunk az optimállal. Na most kimentél. De látom, most néztem nálad kiengedett, de amúgy most megyek. Ja most, ki. Aha, most de megyek. Rossz. Az ott mi? Akkor jól láttam én szerintem az előbb, és amikor először mondtam, hogy téged meg kiengedett. Viszont most elengedtek. Na most én leszek a qualin, aha. Annyi, hogy elcsai, úgy látom, hogy be kell majd klémálni. Nézd, mutatja, hogy ott rá kell nyomni majd.
Én is most a... Múlt héten is volt egy live, és sprayt lehetett szerelni, akkor találkoztam először én is, hogy kiírta a Fortnite Twitch-en, hogy ide jöjjek, hogyha akarom a dropot, mert maga a Twitch-en nem droppol. De amúgy itt is be lehet tölteni a Twitch chatet. Nem értem a koncepciót, hogy miért jó ez. Ugye elvesztettük az egyik sebességet. Nagyon jó. Az jó. Mert te ilyeneket nem cseréltél, mint hogy váltó, meg ilyesmi. Még nem. Én már abból ugye túl vagyok ennyien. Nincsen negyedikem. Azt írja, out of the session vagy. Hazudik. Ez legyen a legnagyobb bug egyébként. Na kérem. Ez a program, ez meglett. Innen hiányzik akkor mindig a dolog. Zsír. Akkor nézzük ezt a fuel dolgot. Fatto, siamo pronti.
mit lehet ezzel tenni. Hogy optimál legyen, de az idő is meg legyen. Erre emlékszem amúgy, hogy először bejött ez a csinálni kell ilyen programokat a fejlesztési pontokért, az nagyon nagy újítás volt, meg nagyon pozitív újítás, még akkor írtam a guruba, és írnom kellett a játékról, és tényleg értelmet adtak annak, hogy practice-eket játsszák egyedül is. Ugye egy kicsit összetettebbé teszi az egész úgymond szezont, nem pedig csak verseny-verseny utánom. Hát meg tehát annak adtak értelmet, hogy te mint pilóta tényleg részese vagy annak, hogy fejlesztesz. Mert lehetne, hogy ad a versenyért valami rewardot és abból kiváltod, érted? De az olyan... az nem múlik úgymond annyira rajtad, mint ez. Lett az optimál. Abbiamo ottenuto molte informazioni preziose. Éppen hogy a végén lett meg amúgy. De mennyi van még a sessionből? Még az év van? Mármint hogy a kör végén. Ja! Akkor kezdett el fölmenni lilába. Az utolsó két kanyart, ha jól át tudod lökni lendületből, nem nyomsz sok gázt, akkor az sokat segít. Valaki megállították, csak...
valaki megállította, hogy mutassa meg, hogy hol megy a szín. Na. Jó. Ki van maxolva? A plöglam. Hogy állunk? 82%. Jó, hát ez még... Nem. Ez nem... Beklémelheted amúgy a másikat is? Ácsal. A sprayt is, ami múlt héten volt. A rewardra kattint, csak kupára. Ott. Nem? Csak a loading screen-t? Nem, akkor ezt előző kellett nézni. Raptor Rider spray. Igen, azt engedte? Ért, az oké. Okay. De most még van egy másik is, a loading screen. Vagy az is elindul most ilyenkor, akkor? Tehát összesen 30 percet? Ennyire? Hogyan nézzem? Közben mutassuk a kukcsát itt. Ja, a loadinget, aha. Meglett a qualifying. Nice. Elég lazán, hál' Istennek. Uh-huh. 1.19.5. Akkor az lehet, hogy nem jön az a Quilly most. Nekem jött. Menjél már innen, Magnussen! Nem, ja, mit semmit nem ér a spray. Loading screen az hangulatosan. Magnózen, pozíció ne egy vagy. Ezek szerint. Igen. 0,020-szal. Azt a kurva. Az kemény azért. Én nem nyúzom tovább ezt a izét, mert a versenyre meg akarom tartani. Úgy döntöttem. Nem ér annyit. Meg a qualira is kell még. Most a Magnussen miatt megint amit javítani kell szerintem. Ja, kiderül. Hány perc? 5. Mhm. Uh-huh. Akkor lesz 10 perc, amíg neked van még valami hátra. Aha. Nekem a fuel managementből még semmit nem csináltam meg. Uh-huh. Meg a race strategy-ből is csak 3 van, meg a 5-ből. Ott is bénáztam egy sort. Hát, próbáld meg kihozni belőle, ami lehet. Megyek most itt valamik? Jó. Amíg a Real Diffuser-t, amit egyértelműen Magnussen bácsi. Hamilton ideje, mindjárt kiderül, hogy mi lesz. Egy 20-as idő. Leclerc már is jobbat megy nála egyébként. Más a hangja a Ferrari-nak, mint a Leclerc. Hú, de remek, de rossz.
ráteszi a rázóra. Kevés autó van most kint. Hamilton érezhetően nagyon csapatja. Majdnem egy másodperces hátrányban van, nem tudom ki ezt képest. Na. Javított. Na. Egy perc 20 még a javításig. Nem, ez a csaj, ez tájföldi, eredetileg táj. Itt van most Budapesten járkál. Tudja, hogy brit, azt mondta Kukcsa. Pimre. Már amennyi beszűrődött. Na most éppen a parlamenttel szemben van kb. Egy járkál a rakparton. Hot Wheels guy retired from the session. Én retire-öltem, igen, mert már mondtam, hogy nem fogyasztom tovább az erőforrásokat, meg van minden program. Kell a kvalira, meg erre a versenyre még, hogy működjön a cucc. Úgyhogy nem láttam értelmét, de nézzünk téged. A kivezető körét lehetjük éppen Cucciano della Rosának. Ez ilyen teljes pályaszélességű gumimelegítés. Hoppá! Hoppá! Ott elvittem a... Igen. Azt nem láttam. Százas táblát mit kevel? Ja, pont nem láttam. Mm-hmm.
karikát. Ja, jó, jó. Kormányot is fogni kell a kérdőre. Aj, ne, bekapcsolta ezt a forzalmat. A vonalakat. Szép, 1.19.5. 16. Meg 0,020 megint. Vagy ez, ez az volt, bocsánat, ez egy 21-es kör volt, jó, vaklálok itt már. Benézte a kommentátor. Az már egy jóval korábban megfutott kör. Most izé résztrategy van. Mondjuk szoftokon nem túl mérvadó, de hát csak szoftok vannak már. Meg! Wow. Hány kör van még? Három? Az utolsó, és ez is most. Jaj, de rossz ez! A brálkezik. Itt van a seggemben. Igen, pont direkt ráváltottam a Verstappen kamerájára. Lássuk innen is Kukcsát. Outlapon van egyébként Verstappen. Kivezetőkörön. Hó! Mi történt? Azt. Nem kellett volna kettesbe visszaváltanom. Megpördültem. Csak így Verstappen így ment tovább egyenesen, te meg így kibalra. De legalább most nem vágtam falba. Igen, amiatt dagódtam, kerestem gyorsan a te kameráadat, hogy mi van. Az szép fogás volt.
kemény egy másodpercet tudtam ezen az előző három kanyaron. Hát már nem tudsz menni. Na, nem is akartam ez. Hogyha nem dob meg a izé a rázókő, akkor még lett volna ebbe egy talán ugyanilyen jó kör, mint ami az, ami a legjobb. De ott valamiért ott azon a részen ott egy másodpercet beszoptam, úgyhogy nem lett meg. Abban azért lettek belőle pontok, mert kár lett volna, hogyha nem is mész ki egyáltalán. Ja, az már megvolt. Ja, jó. Egy körrel ezelőtt vége lett a tesztnek. Na, underbody damage. Az volt a baja. Piastri van még kint. A Red Bulloknak vibrál, hogyha kívülről nézhetetlen a külső kam. Nem ők vibrál. Hát az egész autó. Nekem nem. Mutassad. A most itt Ferikét nem. Nézem éppen. Nem vibrál. Ebből a szögből nem. A helikopteres kamerából. Szerintem ha onnan mutatja, de most pont bemegy. Perez meg nincs kint. Na mindegy, akkor azt így. Erről ennyi. Ennyit. Jöhet a kvalifikáció. Igen. Mindjárt 10 másodperc van hátra, izéből azt már nem retire-olom. Már menjen akkor a 5, 4, 3, 2, 9. Yeah. Na. Jó időt mentél. 1.19, 5.14. Most kéne ezt az időt mennem, vagy ennél jobbat. Látom. Láttam, amikor fölment rá. Na. Saving to online services. Hagyunk nyomot a interneten is. Na, lássuk a... Nekem most nem úszít. Annyit pont good luck. Aha, good luck this session, we all expected a good result. Nekem ennyi. Most kivételesen semmelyikünket nem úszította. A másik ellen. Lehet rájönnek az Aston vezetőségére, hogy mi a kulcs. Meg legyen jó chemistry. Ahogy megnézték az állást, hogy te az első helyen vagy én meg az utolsó, és igazából sok értelme nincs itt az úszításnak. Még. Eljön az az idő. De még hosszú még a szezon. Igen. Van. Na. De ez most megint vánsát, vagy mi ez? Bazd meg vánsát. Miért nem állított? Nem állítottad át. Hát azt hittem, hogy most átállt utána. Nem lehet, nem lehet ebből kimenni most. Már nem, mi? Hát... Még nem tudok már. Eléggé. Még a menübe se. Hát max azt lehet, hogy kilépünk a játékból, és akkor hátha. Hát... Már akkor megkockáztatjuk, hogy a legvégén... Igen, szerintem az lesz azzal a baj. Na mindegy, akkor one shot. Picsába. Gondolom, aki nézi meg figyeli, az most ordított már a videó nézése közben. Nem veszik észre. Hot Wheels guy out of the session. Te is, Mugi. Jújjúj. Borús az idő. Hát a versenyen esni fog. Hát
megtorpantam. Nincs baj. Szerintem az első helyezzel ugrott. Az lehet, hogy nekem is amúgy az elején basztam el. De meglátjuk. Hogy mi lesz belőle. Tizedik. 11. Ó. Oh. Ez nagy blama. Nem ezt várták. Oda néz. Három. Az semmi, baszlek. Mi az a különbség? Jézusom, ez három. Ezred. Úristen. De a Cunodával csontra ugyanazt az időt nyomtad. Genya, de akkor hogy döntötte? Hogy futhatta meg hamarabb, ha vánsát van? Hát, ezt a játéktól kérdezd. Zseni. De amúgy, hogyha az előző P3-as időnket néztük volna, akkor is a Löki mögé jöttünk volna a negyedik, ötödiknek. Mm-hmm. Igen. Vagy még az is lehet, hogy Hamilton mögé, nem emlékszem, hogy 5-50 mennyi volt. Hát na, ez innentől kezdve nagyon érdekes lesz. Mezőnyből rajtolni. Esős körülmények között. Vigyázni kell egymásra. Bár nem tudjuk, meglátjuk. Itt ez a háttérkép, ez napos, de ez nem jelent semmit. Nálam más háttérkép van. Vagy ugyanaz volt? Csak mások a színek nálad még mindig? Lehet, igen. Hát itt esőt mutat. Mit röhög az üzenetben? Hadd itt röhög. The strategy for this is just like any other. Near the start, lead out, turn one, win by miles. Any questions is röhög. Ez a már. Nagy kujon. Megint megkaptam, hogy ha egy percet rád verek, akkor kapok egy kukit. Mi csodát? A beaten by a minute or more and there's a cookie in it for you. Egy ilyen kacsintó smiley. Én kukit értettem. Kapsz egy faszt. Na, cookie, mint kukka, mint a sütemény. Úgy már lehet, hogy a faszát akarja, mert nem az Emma írta, hanem figyelj, a már, miért öt körös a verseny? Hogy mi? Mi történik itt? A settings-be? Vagy áredi. Session length. Very short. De miért? És a qualifying meg one shot volt. És ezt már nem tudom... Már nem tudod állítani. De ez miért történt? Hát... A cínegék. Megint. Várjál csak, setting... De hát... Ó, nem áll. Itt már nem tudod. Megőrülök, bassz meg. És ha most... Most se tudunk már, most hiába megyünk ki már most is, nem? Hát szerintem ugyanannyira fog vajon visszatölteni. Picsába. Ez egy nagyon gáz. Hát most mi legyen, nyomjuk, nem? Hát nyomjuk le, azt a legközelebb figyelünk a... Minden izé előtt. És de persze a practice-ek azok megvannak a fél órák, azokat mind hát, törvényben nem, is. Be. Nem nyúlunk hozzá. És ehhez se nyúltunk hozzá. Hát, talán öt kört kibírok. Hát de bazd meg. De lehet, hogy ez most híres utolsó mondatok. De hát ez... semmi értelme, akkor nincsen stratégia, se semmi. Hát eleve elsőbe, most valószínűleg nem lesz kiállás. Hát igen, ha csak nem ugye felszárad, mint legutóbb. Felszárad volna, nem tudom. De hát így öt körön belül így lényegtelen, hogy mi van. Hát igen. A buzi ez a játék amúgy. Imola, or to give it its full title, the International Autodrome of Enzo and Dino Ferrari. Az egész képernyőt kitölti a neve pályának. Igen. Vett, szóval ez nem is interes lesz.
circuits. It's time, everyone, for the Emilia-Romagna Grand Prix. Unlike most Formula 1 tracks, Emilia is driven anti-clockwise and offers our drivers today just over 3 miles of blistering wet tarmac. Watch the drivers on the way into turn 16. Actually, their speed there will be crucial. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Leads into the track's world champion Max Verstappen starts from pole position. A very happy considering the rest of the grid we have. Leclerc, Hamilton, world champion Max Verstappen starts from pole position. Norris, smooth operator, Carlos Sainz completes Goose. The front row. Christian, Oscar Piastri, Albon, Hülkenberg, Gasly, Sargent, De Vries, Bottas, Magnussen, Norris, and Esteban Ocon lines up Sonoda, at the back of the grid. Goose. Now, it's Christy, almost time for lights Joe, out, so let's go down to Oscar the track. Oscar Piastri, Albon, Hülkenberg, Gasly, Sargent. Chi ha Tsunoda után? Goose. Goose, az ki... Az te... vagyok én. De tényleg a Goose. A, igen, azt választottuk. Ja, tényleg. A lúd. Na. Hát, én nem is nyomok semmit itt. És nincs is felvezetőkör? Vagy most mi van? Na jó van. Nem, most rám vár szerintem, mert nálam még animáció. Ja, értem. Nagyon nagy bajok vannak itt, nekem eleve kevesebb animációval eljut a fehér képernyőig, és ott nyomnom kell egy gombot, hogy pedig nem nyomok ugye semmit. Nálam is. Mármint, hogy nálam igen, tehát nálam még azt a amikor a gridet végigmondta, az is később kezdődött. Igen. Jaj, Istenem. Na, car setup. Ja, hogy nincs semmi, tehát így le van egyszerűsítve minden. Car setup az nem is lehet most Park Fermé miatt már. Tehát ez... Hát pedig itt most egy csomó mindent állíthatok. Pedig Park Fermé van. Mi van? Most akkor van felvezető? Nincs, kövök? Nincs. Ujjjjj. Jaj, a kibaszott hurkák. Hello. Hamilton egy kicsit oda baszott nekem. Out of the session vagy. Te is. Amúgy vet és mégis inter kerekeken megyünk. Ez volt legutóbb is. Mondjuk olyan condition nincs, hogy inter megyet. Két másodpercet, nagyon jó. Underbody division van. Nekem a gearboxért hápok folyamatosan. Azt hallom.
sorpasso. Oh. Mi történt? Hamar fékeztem és visszaelőzött Perez. Istenit! Jaj! Mi történik? Kicsúsztam, és megelőzött mindenki, és most letört az egész autó eleje. Jaj, de jó. Nagyon jó. Ez ennyi volt. Ez a futam is. Nagyszerű. Gyilkosságok folynak itt közben. Már csak egy safety car mentheti meg a versenyem. Nem is tudom, hogy ilyen rövid versenyen van-e safety car. Nem hiszem. Már fasz voltam, mert nagyon rámentem az előttem lévőre, és szerintem megkoccoltam hátulról, és attól fordultam ki. Aha. És hogy megkoccoltam, utána meg a mögöttem lévő engem megkoccolt, és akkor egész. Stappen. Köszi.
Figyelj. Befejezed a versenyt valószínűleg. Igen. Már az is egy... Az is egy haladás. Jaj, nem megy a kanyár. Mi? Oké. Innen már egy pillanatra elindult a Cat Night Joe. Para volt. A franc egye meg ezt a játékot komolyan. Jó, hát ez most... Tehát minden... Step by step, bár nem ért, csak nem értem, hogy miért állította át. Én nem tudom. Nekem is lehetett volna retire, bármikor volt egy-két érdekes összeakadás. Na hát az a kicsúszás, az... Hát de mondom, az... Még kell egy jó pár verseny, mire ezt megszakom. A versenyszituációt... Hát türelem, ha van türelem, az a lényeg, hogy legyen türelem. Ne add fel, ne idegeskedj rajta. Ja, nem, hát... A játékra azért vagyok mérges, mert elállít mindent, a többinél hát, meg én vagyok türelmetlen a pályán. Tehát, hogy így, hogyha ha nem megyek rá annyira, akkor nem lett volna baleset. Vagy kicsit jobban lemarad, csak ugye próbálod közben utolérni, tehát ez egy ilyen... Aha. Kaptam egy teljesítményt, hogy 12 fejlesztés, de azt mondjuk neked is meg kéne. Én is megkaptam, igen. Mert ugyanúgy haladunk. Ja igen, arra is szokott. Egy pár dolog most elkészült. Monaco. Na de jó lesz. Fog következni. Na most mi a helyzet a... Remélem ott is esik végig, mert... Oda úgy kell az eső, mint egy falat kenyér. Oda nagyon kell, igen. Na végre tudunk a sasszinál fejleszteni, egy kicsit sasszézni. Aerodinamika. Most ott semmi, powertrain. Unlockoltunk dolgokat. ERS cooling vagy reshaped combustion chamber. Ez, mert itt nem haladunk ezzel olyan jól, igen. Durability. Itt is ebbe. Ujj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 
Insufficient points. Ja, nincs pont. Jó, oké. Okay. Na, hát akkor advance. Advance. Azt mondanám meg, hogy ja, advance-olok veled, hogy a te a váltót a 100%-nál cserélted le. Azt meg tudod nézni. Fú, megnézem mindjárt. Már. Váltó. Gearbox. 89? 89, igen, 172 kör van, és akkor már szarakod. Nekem 205 kör van benne. És úgy van 89-en, úgyhogy én szerintem akkor én ezt most lecserélem. Én cserélem. Nehogy úgy gyere. Lecserélem úgy az NGU-t, az NGU unitot lecserélem, mert 84% nem akarok hibákat miatta.
nehogy úgy járjak, mint a Schumacher, hogy sajnos lerobban a kanyarba. Senki nem tud gyors kört menni. Meg a Rosberg. Na hát köszönjük, hát igyekszünk odafigyelni a következőkben ezekre a hülyeségekre. Új és újabb, újabb és újabb bugokkal találkozunk igazából, ezt elmondhatjuk. Begyűjtök egy ilyen trofit. És hát akkor a következő versenyen találkozunk, ami talán már normál hosszúságú lesz. Monaco fog következni, addig is cső. Csácsumi.